Szent Györgyi Albert, Psalmus Humanus és hat ima. Uram, ki vagy te? Szigorú apám, vagy szerető anyám vagy? Aki a mindenséget szülte meg, maga a mindenség, törvénye, mely irányít. Életet teremtettél, hogy visszavedd. Teremtőme, vagy én alkottalak megosztani magányomat és felelősségemet. Isten, nem tudom, hogy ki vagy, de te hozzád kiáltok gondjaimban. Félek magamtól, embertársaimtól. Lehet, hogy nem érted szavaimat, de hangjaim szótalan is elérnek. Első ima, Isten. Uram, te nagyobb vagy, mint teremtett világod, és a mindenség a te lakhelyed. Saját képemre formáltalak téged, így lettél gonosz, irigy és hiú, dicséretre és áldozatra vágyó, ki megbosszulja kis vétkeimet. Azt kívánod, neked építsem házadat, még embertársaimnak se étke, se lakása. Isten, hadd dicsérjelek, javítva a teremtés nekem szánt szögletét, s betöltsem kis világom jó szándékkal és fénnyel, boldogsággal, meleggel. Második ima, a vezetők. Uram, vezetőket választunk, hogy vezessenek minket, s neked szolgákat adunk, téged szolgáljanak. De a vezetők nem hozzád vezetnek, békét óhajtó néma hangunkra nem figyelnek, hatalomtól megszálltan űznek emberre embert, s a neked adott szolgák már nem téged szolgálnak. A hatalmat szolgálják, és megáldják a fegyvert, amellyel kínoznak, ölnek a te nevedben. Isten, olyan vezetőket adj, akik a te szolgáid, akik hozzád vezetik, békében vezetik az emberhez az embert. Harmadik ima, a szív és az elme. Uram, adtál szívet szeretni, szomjazni szeretetre, elmét, hogy gondolkodjunk és alkossunk vele, s én betöltöttem szívem félelmes gyűlölettel, és a szív az értelmet, hogy megépítsen szörnyű gyilkos szerszámokat, széttörni a világot, magam, s társaimat, megrontani az élet megszentelt anyagát. Isten, tisztítsd meg szívemet, értelmemet emeld fel, testvéreimnek testvére legyek. Negyedik ima, energia és sebesség. Uram, az anyag titkos erőit feltártad előttünk, hogy nehéz munkán könnyítsd, s felemeld életünk. Hangunknál sebesebben tanítottál utazni, hogy embertől embert ne válasszon el a távol. Mi kínlódva, bombákba préseltük az erőt, hogy a föld messzi sarkaiba repüljön. Nyomort és pusztulást hozzunk az emberekre. Felperzseljük a földet, hogy üresség legyen. Isten, ne engedd, hogy ledöntsem az élet templomát. Hadd, hogy tudomásommal magasztaljam a létet. Legyen rövid életem méltósággal teli. Ötödik ima, a föld. Uram, azért adtad a földet, hogy rajta éljünk. Megmondhatatlan kincseket halmoztál bensejébe. Képessé tettél rá, hogy értsük alkotásod, könnyítsük munkánkat, megfékezzük az éhezést, a kort. Mi meg azért ássuk ki a kincseket, hogy elherdáljuk félelmes pusztító eszközökre, leromboljuk velük, mit mások építettek, és végül ellenünk forduljanak. Isten, add, hogy a teremtésben társaiddá legyünk, hogy megértsük és tovább jobbítsuk tetteid, hogy itt glóbuszunkon biztos otthonra lejjen a jólét, boldogság és a harmónia. Hatodik ima, a gyermekek. Uram, elválasztottad a férfit s a nőt, hogy kölcsönös keresésben, a lélek legmélyebb húrjain a legmagasabb harmónia szóljon. E keresésből jönnek gyermekeink, a kedves gyermekek. Hozzánk fordulnak, tisztán, tapasztalatlan. S én gyűlölettel, félelemmel, előítélettel töltöm elméjüket. Bunkeremben az élet sötétjét, hiába való törekvést tanulnak. S ha felnőnek, nemes tettekre készen,
módszeres gyilkosságra késztetem őket. Isten, mentsd meg a gyermekeimet, mentsd meg az értelmüket, hogy romlásom ne ronthassa meg őket. Mentsd meg az életüket, hogy a másra fogott fegyver ne őket érje. Szüleiknél jobbak lehessenek, hogy majd felépíthessék saját világuk. Szép, tiszta, méltányos, jót akaró világot, hogy béke és szeretet uralkodik. Örökké.